Sziasztok, Reddo vagyok. Most meg szeretném mutatni, hogy milyen, vagyis hogy van ez a Androidra, ez a YouTube Studio. Próbálok úgy állni, hogy a fény jó lessen. Szóval van ez a YouTube Studio. Ezt szeretném most bemutatni, és hát akkor kezdjük is. Na, itt vagyunk. Igen, elindult a videó. Szóval próbálkoztam, hogy beírom a YouTube, és hogy mit ad ki, vagyis hogy először egy jó videószerkesztőt kerestem, és beírtam a stúdió. És kaptam egy ilyent, hogy YouTube Studio. Ezt szeretném most megmutatni, hogy milyen. Nyissuk meg. Válasszuk ki azt a csatornát, amelyiket akarjuk. Ugye nekem 3 csatornám van, vagyis hogy csak 2, amit így jobban használok. Hát akkor most ugye Reddogon válasszunk ki egy videót. Mondjuk van ez az intro. Itt ugye nem nézte meg senki, vagy csak egy, de az lehet, hogy én voltam a másik csatornámon. És akkor itt, hogyha megyünk egy videó megszerkesztése, akkor itt sokkal többet lehet, mint a YouTube-on. Lássuk a YouTube-on, mit lehet. A rendes YouTube-on válaszuk ezt intro, szerkesztés, és itt csak ennyit lehet, hogy nyilvános, címkék, az nem tudom, jelentése, leírást, ezeket tudjuk szerkeszteni. A YouTube stúdióban ez teljesen más. Szóval, itt már lehet olyan, hogy ugye ugyanezt, mint a YouTube-on, de itt van egy olyan speciális kategória, emberek és blogok, itt ki lehet választani. És itt licenc és YouTube-oldanások, normál YouTube licenc, ez nem tudom mi. Megjegyzések, engedélyezése, felhasználók láthatják videó értékeléseit, ezeket is be lehet beegyezés, engedélyezése, korlátos megtekintés. Szóval ezeket itt lehet, és szerintem használjátok ezt a YouTube stúdiót. És akkor itt lehet még ennyit. Hát akkor ennyi lenne ez a videó. Sziasztok!